Évek óta elhagyatottan állnak a horgos melletti tanyák, az ott található lábnyomok, szemét és arab nyelvű falfirkák azonban arra utalnak, hogy az utóbbi időszakban ideglenes lakói vannak ezeknek a házaknak. A tanyákon ugyan nem találkoztunk migránsokkal, a néhány méterrel odébb található erdős területen azonban 7 afganisztáni férfi sátorozott. 4 hónapja tartózkodnak Szerbiában. Azt, hogy hogyan jutnak az unió területére, nem tudják. I'm going to France. Afganistan. Stábunk ott létekor a 7 fős csapat újabb 3 taggal bővült. A táborba érkező férfiak elmondták, csütörtök éjjel illegálisan léptek be Magyarország területére egy kamionba rejtőzve. A hatóságok azonban elfogták őket. Az egyikük nem adja fel, teherhajón mennek Kanadába. And what's your plane now? My plane on container in the Canada. Horgos központjába nem merészkednek be a bevándorlók, a falut egyelőre elkerüli a korábbihoz hasonló migráns áradat. Mondják, hogy feltörték a tanyákat, mindent föltüzeltek, lepiszkoltak, tönkretettek, de gondolom én nekem nincs ilyen ingatlanom arra, de nagyon sokan panaszkodtak, a gyümölcsöseket tönkretették, a fiatal fákat széttörték, ilyenek voltak, igen. Egyelőre az a jó, hogy itt a központban kevesen vannak. Máskor sokan többen voltak, és itt az eléggé rossz volt nekünk is. Majd meglássuk, milyen lesz. Reméljük, nem lesz olyan szituáció, mint tavaly. Egyet-kettőt, máma például 2 láttam, tehát annyira nincsenek éppen szaporodva. Fény is se félek. A falu központjához hasonlóan a horgoshoz közeli tranzitzónában sincs nagy forgalom. Ott mindössze 4 bevándorló tartózkodott péntek délelőtt. Every day 5 person going to Hungary and today went one family. There was 4 person and today they went. And the leger every day going to Hungary 5 person. A főként Afganisztánból és Pakisztánból érkező migránsok fő úti célja még mindig Németország és Ausztria.